a film a tanítás minőségéről szól. A videótréning módszert osztálytermi interakciók elemzésére használjuk. A képek ereje a pozitív változások kiinduló pontja lehet. A változási folyamat alapja a kapcsolatteremtés, a kommunikáció. A kommunikáció lényegtelen kérdés addig, amíg nehézségekkel nem találjuk szemben magunkat. Jó kapcsolat figyelhető meg akkor, amikor a diákok képesek jól dolgozni az órákon. Nyilvánvaló, hogy az oktatás ilyen környezetben zajlik. A kapcsolatteremtés természetes mind a tanár, mind a diák számára, és hogy ennek révén dolgoznak az órákon, logikusnak tűnik. A gyerekek alapvetően szeretnek tanulni, szeretik felfedezni a világot, és a környezetre az alapvető pszichológiai szükségleteik révén reagálnak. Egyik ilyen alapvető szükségletük a kapcsolat iránti igény. A gyerekeknek függetlenségre és autonómiára is szükségük van. Továbbá szükségük van a kompetenciaérzetre, vagyis arra, hogy képesek ellátni a feladatukat. Ezek mind a természetes fejlődés részét képezik. Ezen a területen sem a kisgyerekek, sem a serdülők, sem pedig a felnőttek nem különböznek egymástól. A tanár az a felnőtt, aki a nap legnagyobb részét a gyerekkel tölti. Így igen fontos szerepet tölt be a gyerek életében. A tanároknak is szükségük van társas kapcsolatokra, arra, hogy kompetensnek, autonómnak érezzék magukat. A diákokkal szemben egyre magasabbak az elvárások, de mindezek teljesítése csak akkor következhet be, ha bízunk a fejlődés, a változás lehetőségében. Gyakran a diákok akkor teszik próbára bizalmunkat, a velük való kapcsolatunkat, amikor problémák merülnek föl, például nem akarnak dolgozni az órákon, vagy amikor nem figyelnek oda. Egy serdülő esetét követhetjük most végig, aki sorozatos iskolai kudarcok miatt került egy olyan iskolába, ahol a nehézségekkel küzdő fiatalokkal foglalkoznak. Az általános iskola befejezése után most éppen szakmát tanul. Hol érzed legjobban, ahol szüksége lenne segítségre? Az akarati erő növeléséig kellene valamilyen szinten, és a szakma szeretetnek meg tanítani vele, vagy az élet örömeit, nem is tudom. De valahogy egy kicsikét ezt a lehetőséget a kezébe adva próbálja értékelni. Ezt a szintet valahonnan meg kellene, hogy kapja. Volt egy-két összefüggésünk. Mondjam így, attól függetlenül, hogy időben eljött dolgozni, meg végig ott volt, tehát nem lógott, mint esetleg más, de egy-két komoly összefüggésünk volt, ami mindenféleképpen kerülte a munkát, de a többiek is, tehát igazán nem csak egy személyben rávonatkozik ez. Talán az osztályban egy srác volt, akivel lehetett normálisan beszélni. A kiinduló pontot követően filmfelvételeket készítettünk Attila és szaktanára órai munkájáról. Megvizsgáltuk, hogy kettőjük interakciója során melyek azok a meglévő kommunikációs minták, melynek elemei jól működnek, s ezek hatásaként Attila nagyobb kedvel dolgozik. A videóeszközök lassító funkciója révén szinte képről képre elemeztük a felvételt, és kiemeltük a pozitív elemeket. Az első az jó, és még kezdődhetünk. Tehát ez húzva irány. Tökéletes, semmit tovább. Eddig jó. Na most ez féltégla szélesség itt. Ez is féltégla szélesség, vigyázz. Jól csináltad a pontot, kötöd a krétát arra sarokra, és függőlegesen húzd rá őfele. Na azok micsoda balkészfelől? Így egész cég. Az is egy egész cég. Az is. Hát megszületett. Sárgán. Hogy a kötés möglése. Egy pillanat. Így ki tudnám megmondani, jó, az jó a mozdulat. Ki tudnám, ne szaggatottam. Ki tudnám megmondani nekem azt, hogy
Ha nem volna benne az a luk, milyen kötés volna, utána milyen kötésekkel, téglakötésekkel megoldani? A luk nem volna benne. Ott elhapott egyébként. Mert akkor mit kapunk? Nyitokra tömör fillér. Így van. Tökéletes. Báménet. És milyen kötést csináltál? Egésznek mi az, amit te csináltál? Szélkötésben raktad a kéményt. Így van. Jó. Ne, jó. Kétféleképpen lehet fölrajzol a kéményt. Jó. De nem van, Ez be van stabilizva. Ez két soron közlő. Érted, hogy mit mondok? Na, dehogy. Hát mekkora egy tégla, és így tiszta egész tégla kell ennyit mögssúly. Az ember viselkedés mintái logikus rendszert alkotnak. Tudományos kutatások bebizonyították, hogy minden ember vele született képessége a kommunikációra való törekvés, mely minden kultúrában megtalálható. Minden sikeres kommunikáció során megfigyelhető az odafigyelés viselkedés minta. A figyelem a diák kognitív és emocionális fejlődésének meghatározó tényezője. Ha a tanuló megfelelő figyelmet kap, személyisége fejlődik. Minden kapcsolat alapja egymás követése az, hogy hogyan reagálunk embertársaink jelzéseire és cselekedeteire, csoport és egyéni kezdeményezések esetén egyaránt. A felvétel elemzése során megfigyelhető, hogy a tanár mennyire követi a diákot. Egymás jó követéséhez a kölcsönös egymás iránti érdeklődés elengedhetetlen. Tökéletes, kömmit tovább. Eddig jó. Hát megszületett. Na. A kezdeményezés észlelésének verbális vagy nonverbális megerősítése tartja a kapcsolatot életben, és ez teszi a kommunikációt kölcsönössé. Akkor a legvilágosabb ez a reakció, ha verbális is. A tanulók elsősorban a nem verbális jelzéseket, a felnőtt arckifejezését, hangját és mozdulatait figyelik. Így van. Tökéletes. Báménet. Helyeslő reakciók verbális és nonverbális úton egyaránt adhatók. Az utóbbi lehet például a bólintás, amely megerősítése annak, hogy jó, amit a diák csinál. Ez alatt elfogadó reakciót értünk. A helyeslő megnevezés a helyeslő reakciók verbális változata. Ezek a reakciók biztosítják a folyamatos, pozitív kölcsönhatást, és egyben hangulatteremtők. Ezen kívül pozitívan befolyásolják a diák önmagáról kialakított képét. Kéményt, így van. Jó. Ne, jó. Kifogás. A barátságosság és a lelkesedés hangulatteremtő tényezők. A tanulók számára a pozitív értékelő megjegyzések, a dicséretek is fontosak. A dicséretek, jutalmak arra ösztönzik a diákokat, hogy dolgozzanak az órán, vállalják a szereplést, válaszoljanak a kérdésekre, megoldják a feladatokat, tehát jobban teljesítsenek. A visszajelző ülések során a kiválasztott filmrészleteket elemeztük. Megbeszéltük, hogy az emberi kommunikáció alapja az odafigyelés, és azt követi a ráhangolódás. Amennyiben ezek a kommunikációs minták jól működnek, azt a hatást váltják ki egy diákban, hogy úgy érzi, fontos szerepet tölt be az iskolai órákon. Milyen érzés az, amikor ő így viselkedik? Hát jó, egy tanár, aki törődik fel. Ő volt irányban, ő volt ideál, ő volt a legerősebb. Mindenkinek segít. Ha nem jön még akkor is azt mondja, hogy sikerült, mert mindenki próbálja pörögni. Azok a tanulók, akik biztonságos környezetben élnek, és érzik, hogy a felnőttek és társaik tisztelik őket, minden energiájukat és figyelmüket a tanulásra tudják összpontosítani. A személyes kapcsolat teremtésével éreztetni lehet a diákkal, hogy értékeljük a személyiségét, komolyan vesszük, és érdekel, hogy hogyan viszonyul a munkához. Azok a tanulók, akik azt tapasztalják, hogy egyre több dologra képesek, önbizalmuk megerősödik. Tudatosodik bennük, hogy sikereikhez ők maguk is hozzájárultak. Minél több ilyen jellegű tapasztalatot szereznek,
annál jobban megtanulnak önmagukban bízni, kompetensnek érzik magukat. A kompetenciaérzés a jó tanulási és munkamorál alapfeltétele. A tanulók szeretik önállóan végrehajtani a feladatokat a felnőttek segítsége nélkül. Motiválja őket, ha önállóan dolgozhatnak. Segíthetünk tanítványainknak, hogy a valóságnak megfelelő képet alakítsanak ki magukról azáltal, hogy az iskolában lehetőséget adunk nekik arra, hogy minél több területen próbára tegyék képességeiket, és megtapasztalják ezek határait. Arra is megtaníthatjuk őket, hogyan kezeljék pozitív módon képességeiket, és hogyan nézzenek szembe esetleges korlátaikkal. Mondjuk egy a fél év után látszódott az, hogy igazán, hogyha neki szóltam, meg egy másik srácnak, hogy rendezzék a többieket, szép lassan eljutott odáig, hogy most elég, ha vele beszélek reggel, ha megmondom, mit kérek a többiektől, akkor ő megpróbálja rendezni a soraikat. Magyarul feladatot kapott, és ezzel most az utóbbi fél évben nagyon jól együtt él. Jól együtt. Arra is megtaníthatjuk őket, hogyan kezeljék pozitív módon képességeiket, és hogyan nézzenek szembe esetleges korlátaikkal. A diák kompetenciaérzése és ezzel együtt önbizalma nő, a mások szavaiból és viselkedéséből úgy érzi, hogy fontosnak tartják. A tanárok pozitív irányba tudják a tanulók önértékelését befolyásolni, a személyes kapcsolatok kialakítására törekszenek velük, és ezekben a személyes kapcsolatokban adnak pozitív megerősítéseket.